Sziasztok! Sziasztok! Szia Petra! Üdvözlünk mindenkit itt! Hogy vagy, Fanni? Hát izgulok. Határozottan izgulok, de te azt mondtad, nyugodt vagy. Én nyugodt vagyok. Kicsit úgy vagyok vele, hogy lesz, ami lesz, szerintem jó lesz. Vágjunk bele. Mindenképp. Honnan jött az ötlet? Miért kezdtünk bele a podcastbe? Mesélj kérlek, mert hogy ez a te ötleted volt. Én amúgy közös ötletnek tudom be. Ó, de kedves vagy. És azért is szerettem volna ezt mindenképp elmondani, mert szerintem ez egy tök jó sztori, vagy lehet csak azért gondolom, mert ez a mi sztorink. De ez a podcast, ha jól emlékszem, akkor ez egy nyári napon született meg. Jól emlékszem. Amikor kellett egy másik podcasthez próbálnunk a mikrofonnak a hangját, és ott ültünk, beszélgettünk könyvekről. Most nem akarom elspoilerezni, melyik könyvről, mert azt a könyvet akkor te adtad nekem, és így mivel próbálgattuk a mikrofont, arról beszéltünk, és így egyszer csak eszembe jutott, hogy úristen, mennyire jól beszélgettünk így együtt, és milyen jó lenne egy podcast. És egymásra néztünk, és megvolt, hogy itt lesz podcast. Igen, és igazándiból talán én voltam az, aki szkeptikusabb volt a téma iránt, mert nem tudtam elképzelni, hogy ez hogy is fog kinézni, és annak ellenére, hogy az elejétől én is azt gondoltam, hogy ez egy jó ötlet, és hogy milyen jó beszélgetéseink szoktak lenni, és miért ne lehetne ezt egy ilyen formába, azért volt bennem egy ilyen félelem, vagy egy ilyen, vagy tényleg, hogy kell egy 126. podcast, de aztán meggyőztél. A lelkesedésed meggyőzött. Igen, ragadós volt a lelkesedésed. Azt így elején leszögezném, szerintem, aztán majd maximum megcáfolsz, hogy kettőnk közül te vagy a nagyobb könyvfaló. Igen, Petra hevesen bólogat. Én erőteljesen a hobbi olvasó kategóriába tartozok, aki időszakosan veti rá magát könyvekre, neked viszont gyakorlatilag a mindennapjaid része az, hogy olvas. Ez így van. És talán emiatt is féltem, mert azt éreztem, hogy nem biztos, hogy egyenrangúak lesznek a beszélgetéseink, de lehet, hogy pont ez adja majd azt a fűszert, hogy teljesen más szemszögből szemlélünk könyveket, és más olvasói élményeink vannak. Én meg azért nem féltem ezzel kapcsolatban, mert egyrészt tudom, hogy te is nagyon szeretsz olvasni, és hogyha olyan könyvet találunk, ami téged nagyon megfog, úgyis el fogod olvasni, még hogyha nem is lesz rá időd, akkor is megoldod, hogy arra legyen egy kis idő. De hogy én meg annyira szeretem hallgatni, amikor valamiről így hosszan beszélsz, és bennem ez volt, hogy szerintem, hogyha elkezdünk így beszélgetni róla, akkor nem lesz egy olyan gát, hogy most én esetleg többet olvasok, mert rá fogsz tudni csatlakozni magára a témára, még akkor is, hogyha lehet nem ismered olyan mélyen azt az adott könyvet, mint én, de tudsz vele majd azonosulni. Szerintem is működni fog, viszont ahogy mondtad, hogy szeretek olvasni, azt hittem, azt fogod mondani, hogy szeretek beszélni. Azt is szeretek, igen. Szerintem vágjuk bele, az a célunk ezzel az első epizóddal, hogy kicsit megismerjetek minket, kedves hallgatók, egy kis képet kapjatok rólunk és az olvasás kapcsolatáról, valamint arról, hogy ezzel a podcasttel mi is a célunk, és milyen tartalmakat várhattok tőlünk, mert habár könyveken alapszik, azért nem csak ez lesz benne. Persze, mindenképp megvizsgáljuk majd a könyveknek a mélyebb rejtett zugait is, amiről nem biztos, hogy először így gondoltak, hogy amúgy ez így érdemes tudni, de ki fogjunk pesézni az ilyen érdekes részeket, úgyhogy szerintem is vágjunk bele. Fanni, mi volt az a pillanat, amikor beleszerettél az olvasásba? Húha, nagyon-nagyon régre kell visszamenni, és ahogy így gondolkodok, nagyon nehéz felidézni, hogy mi volt az első könyv, amit olvastam, és szerintem nem emlékszek az első könyvre, amit olvastam, mert megvannak azok az élmények, amikor az anyukám így ad könyveket, hogy szerinte ezt tetszene, ezt próbáljon meg. Én egyébként egy nagyon könyvszerető családból érkezem, az anyukám és a testvérem is nagyon szeret olvasni, és egészen pici korom óta, tehát általános iskola alsó osztály óta, azért nekem úgy rémlik, anyukám, hogyha hallgat, akkor maximum hevesen bólogat, avagy sem, hogy azért csurgattak könyveket, és szerintem nem az első könyv, amit olvastam, nem az maradt meg,
de van egy könyvsorozat, aminek nem tudom a címét, a Google legmélyebb bugyraiba próbáltam megtalálni, de nem tudtam, ami egy ilyen nyári, szerintem legalábbis úgy emlékszem, hogy egy fiatal lányról szól, aki egy nyári kalandban keveredik, már mint nem romantikus értelemben, hanem hogy a nagyszüleihez utazik, és ebben a faluban, ahol egyébként nem történik semmi, van egy várrom, és a várrom körül ő úgy kutat, megismerkedik, barátokat szerez, kalandos a várrom története, minden ilyen-olyan dolgot felfedez, és egyszerűen nem tudom, mi a címe, de ez volt az a könyv sorozat, ami után átéreztem azt, hogy úristenem, én az egyik után a következőt szeretném, és csak könyvet ide nekem, és csak minden sort szívjam befelé, szóval nálam itt indult el úgy igazán. Akkor most szeretnénk mindenkit megkérni, hogyha valakinek ismerős ez a könyv, akkor írjátok meg nekünk, hogy Fanni újraolvashassa, és ezáltal én is elolvashassam, mert egyébként amúgy jól hangzik. Hát felnőttként egyébként nem tudom, milyen élmény lenne ezt olvasni, mert hogy ugye általános iskola alsós, szerintem nem is tudom, 3.-4. osztályos lehettem, ilyen kis vékony kötetekről van szó, még arra is emlékszem, ha esetleg valaki tudja, hogy a gerince mindegyiknek más színű volt, és egyébként egy érdekes érzés, vagy érdekes élmény lehet ezt így felnőtt fejjel újra kezdeni. Hát meglátjuk, de egyébként most még azon is gondolkodok, hogy lehet, hogy ez megvan nekünk valahol otthon a polcon. Hát akkor meg kell keresni, hogy a gyerekkori éned, az jól érezze magát ott bent a kicsi Fanni, hogy újra olvashassa ezt a könyvet. És odaadom neked is, és vagy nagyon fogod szeretni, vagy nagyon fogsz szenvedni, de valamelyik biztos. Elolvassuk. Jó. És neked mi volt? Mi volt ez az élmény, amikor először kattant valami? Én is nagyon olyan családból származom, akik mindig is szerettek olvasni, főleg nekem is a testvérem és anyukám, és pont emiatt mi tényleg olyan gyerekkorban, amikor még nem is tudtunk beszélni, és nagyon sok könyv volt otthon, és mindig lapozgattuk, játszottunk vele, és ez miatt az ilyen szülinap, névnapokra mindig kaptunk könyvet, és ezek is tényleg ilyen kis pici vékony könyvek voltak, tudod, a tipikus nagybetűs, de ezeket nagyon szerettem már ilyen, amikor megtanultunk olvasni, ilyen nyári szünetekben ezt olvasni, és nekem ott volt az első ilyen pillanat, hogy emlékszem, az egy piros borítójú könyv volt, és én sem emlékszem a címére, de egy kis vékonyka volt, és viszont az kemény borítású volt, és valami kislányról szólt benne, talán volt valami kutyája, de emlékszem, hogy azt kaptuk szintén ilyen szülinapra, és az volt így az első, amit így felfogtam, illetve nekem az ilyen Geronimo Stilton könyvek voltak azok, amiket már így nagyon szívesen olvastam, és még osztálytársakkal is cserélgettük, akinek megvolt, hogy hú, ez a következő könyv, ez nagyon izgi. Úgyhogy az ilyen szünetekben, amikor éppen tavaszi szünet, őszünet volt, akkor ezeket olvasgattam. Úgyhogy nekem ez rémlik. Meg még akkor alsóval kötelezők jók voltak, és szerettem őket, például mint a Búk, meg Pál utcai fiúk, Két Lotti, és azokat nagyon szerettem elolvasni. Melyik volt a kedvenc kötelező olvasmányod? Pál utcai fiúk. Nekem az Egri csillagok. Igen. Úristen, én ott nagyon szenvedtem. Nem mondom. És én azt nem is olvastam, mert hangos könyvbe hallgattam. Úristen, hát most hagyjuk ezt abba, hát ez hajlán. Én amúgy egyébként nem szerettem a kötelezőt olvasni, mert én nem szeretem alapvetően a kötelező dolgokat. és benne az egy frusztráció volt, hogy el kell olvasni, mert azt mondták. És én ott emlékszem, hogy nagyon szenvedtem. Én a Közszívű emberfiait éltem meg nagyon szenvedősen, hogyha így visszagondolok. Ezen kívül szerintem az általános iskola kötelezőivel rendben voltam. A középiskoláról már ezt nem lehet elmondani. Hát igen. Ott már értem, hogy miről beszélsz akkor, amikor azt mondod, hogy kötelező, és azt nem szeretem. Hát igen, de mi volt akkor az első könyv, ha erre nem emlékszel, akkor mi volt az első könyv, aminél azt érezted, hogy valami megdobban, és így emlékszel rá? Nekem a Fort Wing volt határozottan, ott éreztem először azt, hogy itt most vége, és én most mit fogok kezdeni az életemmel. Nekem most lezárult egy fejezet, új rész még nincs, és ott vagyunk hagyva egy függő véggel, és én most azonnal akarom olvasni, és ott, ha jól emlékszem, akkor el is kezdtem amúgy előre olvasni, mint egy ilyen fanatikus, én ezt nem akarom, hogy véget érjen. Úgyhogy nekem az volt talán az a könyv, amikor azt mondtam, hogy ilyen nincs. Hogy hagyhatják így ezt a szegény olvasót? Úgyhogy abszolút Fort Wing.
És az mikor volt? Mikor olvastad az első részt? Szerintem akkor rögtön, amikor kijött, nem sokra rá. Ez most nem tudom pontosan, hogy mikor jött ki, ennek nem néztem utána. De ez évekkel ezelőtt. De ez évekkel ezelőtt, igen, és nagyon-nagyon szenvedtem, amíg nem jött ki. Már a második úgy kijött angolul, de azért nem olyan erős az angol tudásom, bár letöltöttem, de nagyon sok kifejezést nem értettem belőle, és nem akartam elrontani magamba azt a tök pozitív olvasói élményt, és ez miatt akkor így nem folytattam, de nagyon szenvedtem belül. Hát elhiszem, amikor valami így beszippant, és egyszerűen könyvsorozatról beszélünk, hát ott szívek tudnak összetörni két rész között, ezt az érzést abszolút én is ismerem. És neked melyik volt az a könyv, Fanni? Nekem valószínűleg máshol van a küszöbérték, mint nálad, mert hát spoiler, azóta már én is olvastam a Fort Winget, és abszolút a top 3 könyvsorozatom közé került, viszont én sokkal korábbra datálom azt, amikor így először valami nagyon megdobogtatta a szívemet, és nem titok, hogy a kérdéseken én azért már gondolkodtam, és én nagyon azt mondogattam, hogy nekem ez a csontváros. De most, ahogy így beszélgettünk, így tényleg egy pillanatnyira beugrott valami, amit lehet, hogy így felnőtt fejjel megint csak szégyelek, de hogy nekem az első könyv, amin én azt éreztem, hogy bennem úgy valamit hozzám tesz, vagy elvesz, az az Alkonyat volt. Úgyhogy szégyen, nem szégyen, de Csontvárosról Alkonyat lesz erre a válaszom. Én az Alkonyatot nem olvastam. Úristen! Itt kijön köztünk a korkülönbség egyébként, az a néhány év már ugye nálam, ez nekem általános iskola vége, tehát, hogy ilyen 7.-8. osztály, és nekem az Alkonyat volt az indító löket az ilyen fantasy könyvsorozatoknál, tehát hogy az Alkonyat után jött a Csontváros, és majd követte a többi sok jó sorozat, amiről biztos fogunk beszélni, és én ezért datálom vissza ide, mert ez szippantott be akkor annyira ebbe a világba. Pedig egyébként én nagyon szeretem az Alkonyat filmet. De akkor nem is olyan gáz, ezt mondanom. Nem, abszolút nem, úgyhogy nekem az évekig volt olyan, hogy ha nem tudtam, hogy mit nézek, de szeretnék valamit nézni, újra néztem, általában mindig az elsőt vagy a harmadikat, mert azok a kedvenceim, de azt nem olvastam. Egyébként én a filmeket meg nem szeretem. Tényleg? így a hangulatok nem rossz, de hogy így tehát hogy én előbb olvastam a könyveket, mint hogy láttam volna a filmeket, és én ahhoz képest a filmeket így nem éreztem annyira át. Ezt nem mondom, hogy nem láttam, vagy 10-szer, mert láttam, mert hogy alapvetően ugye a világ, a történet az előhozza belőlem azokat az érzéseket, amit a könyv olvasásra kiváltott, de szerintem közel sincs a könyvekhez, vagy legalábbis nálam közel. Hát én annyiszor láttam, hogyha elindul, én tudom kívülről az első résznek az első néhány percét, hogy mit mondanak. De még visszatérve a Csontvárosra, azt egyébként felnőtt fejjel újra olvastad? A Csontvárosnak az első részét olvastam csak felnőtt fejjel újra, de szeretném majd a teljes sorozatot, illetve Cassandra Clare, azt hiszem, bólogatsz bátran, az írónő, tőle egyébként több mindent is olvastam ebből a világból, és nagyon megfog, felnőtt fejjel is megfogott más könyve ebből a világból, viszont amikor a Csontvárost újra kezdtem olvasni, akkor abból a szempontból egy furcsa élmény volt, hogy ott a főszereplő lány, most nem akarok butaságot mondani, talán 15-16 éves. És ahogy én nőttem fel a fantasy könyvekkel együtt, ugye én ezt kb. 15-16 évesen olvastam, ugye mindig nagyjából olyan korosztályú főszereplők voltak, amilyen korosztályban voltam én is. Aztán most már így felnőtt fejjel ezt így abszolút elengedtem, hiszen a legtöbb fantasy könyv az nem a közel 30 éveseknek íródott, de amikor ebbe benne voltam, hogy újraolvassam ilyen 3-4 évesen, akkor emlékszem, hogy kifejezetten zavart, hogy én nem tudok visszaállni egy ilyen 16 éves karakter fejébe. Szerintem ezt most már meg tudnám ugrani, de szeretném újraolvasni, úgyhogy majd meglátjuk. Akkor ezek szerint nem is szeretsz olyan könyveket olvasni, ami kifejezetten fiatalabb, mint a te korosztályod? Ez nem igaz. Például Leiner Laura könyveket olvastam már így idősebben kvázi, mint amilyenek a karakterek a könyvekben, és egyáltalán nem zavart. Szerintem a Csontvárosnál az, meg amúgy sem zavart, amikor, már elvált nőkről olvastam, vagy tinédzserekről olvastam, mindkettőre volt példa, viszont itt a Csontvárosnál szerintem engem az akasztott meg, hogy én azt
olvastam akkor azzal a fejjel már, tehát már volt egy impulzus, ami ért engem ezzel kapcsolatban, és ahogy végigolvastam, egy teljesen más világot kaptam. És ez a kettő messze volt egymástól, és ez okozta szerintem a problémát. Neked volt ilyen? Egyébként én szeretek olyan könyveket olvasni a mai napig, ami sokkal fiatalabb, mint én, meg olyat is, ami egyébként idősebb korosztálynak van, mint én. Például itt a Leiner Laurát említetted. A Leiner Laura az nekem abszolút egy komfort írónő és komfort könyvek. Egy-két könyve van, amit vagy félbehagytam, vagy pedig nem éreztem ugye magaménak, és nem is kezdtem el olvasni, de azon kívül mindent, szóval azt kell mondjam, hogy ilyen 98%-ban az összes könyvet olvastam, és a mai napig, mint egy ilyen kis tini rajongó rány, ha kijön egy könyve, akkor én már első között szeretném megvenni, úgyhogy nekem az abszolút olyan bármikor el tudnám olvasni. Sőt, tavaly azt hiszem, hogy nyáron könyvsorozatait újra is olvastam. És ugyanolyan jó érzésem volt, mint amikor először elolvastam. Hát ez lenyűgöző, nekem ilyenem nincs. Nincs ilyen írónőm, akihez így visszanyúlnék. Könyvsorozatok vannak, tehát talán azt az érzést tudom hozzád hasonlítani, de ezt izgi hallgatni, hogy egy írónőhöz kötöd ezt a komfort, vagy a könyveihez kötöd ezt a komfort. Én nagyon szeretem, ahogy ír azt a fajta humort, és talán ezért. De akkor térjünk egy kicsit talán mélyebb vizekre. Jó, mire gondoltál? Milyen műfaj az, amit te szívesen olvasol, vagy mondjuk még nem olvastál, aztán később elkezdtél, és úgy érezted, hogy hiába ez kimaradt az elmúlt években, most már a mostani Fannihoz passzolhatna. Én egyértelműen a romantikus és fantasy könyvek világán szocializálódtam, tehát nekem, ha komfort műfajt kellene mondanom, az biztosan ez lenne, és a szívem csücske az egyértelműen a fantasy. Tehát, hogy ez a műfaj adja nekem azt a fajta elmélyülést, hogyha olvasásról van szó, amit én ebben a hobbiban keresek. De felnőtt fejjel megváltozott ez is. Nagyjából 20-as éveim elejétől kezdve azért jöttek a képben más-más műfajok. Az egyik ilyen például egy nagyon váratlan thriller könyv volt, és talán a 20 óra a halálig a címe. Mi témát szerettél volna? És ez egy megkísérelt terror támadásról szól, és ez a könyv nagyon magával ragadott. Nem feltétlenül abban az értelemben, mint amit korábban gondoltam, hogy egy könyv hogy tud magával ragadni, viszont én rájöttem, hogy hát ez a thriller műfaj nem is olyan rossz könyvben. Előtte el nem tudtam képzelni, hogy lehet thriller könyvet olvasni, viszont szégyengyalázat, amennyire beszippantott ez a könyv, én azóta nem olvastam thriller könyvet, de nyitott vagyok rá, illetve hogyha így a fantasy per romantikus irány mellett még két műfaj van, amit megemlítenék, és azt viszont fogyasztok, az egyik az a pszichológia, a másik pedig az üzleti irány. Szintén te akartad a mélyebb témát, úgyhogy ez elég komoly, remélem. Nálad hogy van ez? Én nem tudom elképzelni, hogy egy üzleti témájú könyv, az meg tudja engem fogni. Tehát, hogy nem látom magam előtt azt, hogy fogom a kis üzleti témájú könyvet, így leülök a kanapére, és most olvassunk egy jót. De miért nem? Tehát, hogy mi az, amiben ez más lehet, mint... Lehet, hogy a szakdolgozat tölte ezt ki belőlem. Ott rengeteg ilyen könyvet kellett olvasni, hogy feldolgozni. Igen. És így hát kénytelen voltam olvasni is, és én ott nagyon szenvedtem vele. Lehet, hogy pár év múlva ez át fog majd bennem kattanni, de jelenleg nem tudom elképzelni. És a pszichológiai könyvekkel? Pszichológiai könyvet szerintem én még nem olvastam. Kaptam már jó ajánlásokat, például az Örökölt sors is, ha jól tudom, az is ilyen. Igen, ezt ajánlottam én is neked. Igen, és azt egyébként szeretném is majd elolvasni, de én az olvasással úgy vagyok, hogy szeretnék abba így nagyon belemenekülni, elbújni a kis saját szürke hétköznapokból, és akkor így azt szeretem, hogy valami pörgős legyen, és nekem a pszichológia is ez ami pörög. Én is olvastam thrillert, és ugyanez az áttörés volt, mint nálad, hogy úristen, hogy meg tud fogni. Azóta én sem olvastam, mert nagyon-nagyon félős vagyok, és nekem a Verity volt ilyen, és nagyon-nagyon jó szívvel ajánlom mindenkinek.
de én ott éreztem először azt, hogy lehet könyvtől félni. Tehát olvastam, és féltem közben, és így néztem a szobába, hogy Jézusom, ugye most csak én vagyok itt. Úgyhogy bár nagyon-nagyon jó élmény volt így, de attól tényleg rettegtem, attól a könyvtől. És a félelem miatt nem nyúlsz újra ezekhez a könyvekhez? Tehát hiába tetszett, maga az érzés miatt nem. Igen. Hú, pedig ezt majd valahogy át kell törni, hogy mindketten valami közös thrillert olvassunk, hogy ezen majd gondolkodjunk, hogy mi legyen az. Én most gondolkodok, és van még egy, amit olvastam, thriller, az hát elég nyomasztó téma, ott egy öngyilkosságról van benne szó. Megvan nekem otthon, most röstelem, hogy a címét nem tudom, de az is ilyen volt, ott is kicsit ez a félelem volt bennem, és ezért nem tudok így a thrillerekhez kötődni. Nagy ritkán elolvasok egyet, de egyszerűen hosszú távon nem tudom elképzelni, hogy vannak, akik fallják tényleg ezeket a thrillereket. Például nekem anyukám ilyen. A thriller, krimi, az neki kedvence. Krimi az anyánál is nagyon megy. És ezt nem tudom megérteni. Amikor este lepegsz aludni, és arra vágysz, hogy valami megnyugtasson, és előveszel egy thrillert, amiben kinyírják az egész családot. És így megnyugszol tőle, hogy egyszerűen ez nem tört még át. Szóval akkor neked ezek a műfajok, ez a romantikus fantasy, ez a komfort. Ez a komfort, igen. És amikor választasz, akkor ezek szerint egy romantikus vagy fantasy könyvet, akkor te mi alapján választasz? Fú, hát én így borítóról. És ami jól néz ki. Szeretem amúgy, hogyha kapok ajánlást, de ott is volt már olyan amúgy, hogy nem nézett ki jól, és én nem itt rálérek, hogy megvegyem. Úgyhogy én kifejezetten szeretem a színes és feltűnő könyveket, azok rögtön megszólítanak. Én nagyon szeretek amúgy így bele-bele olvasgatni, elolvasni, mi van a hátulján, úgy megfogni, hogy átjön az az érzés, hogy ezt most úgy szívesen elolvastam. Valamikor nem jön át, és akkor így ott hagyom. De abszolút borító. De volt már tényleg olyan könyv, ott hagytam, és amúgy lehet életem könyve lett volna, de nem tetszett a borító, és hát ott maradt. Te Fanni, hogy választasz könyvet? Szegény könyv, innen is sajnálom, hogy ott hagytad, pedig lehet világi könyv volt. Én viccesen gondoltam mondani szintén azt, hogy borítójáról, de hogy akkor ez nálad teljesen komolyan így van. Számít a borító nálam is, mert nem mondom, hogy nem. Tehát, hogyha mondjuk egy könyvesboltban sétálok, én nagyon szeretek egyébként ott nézelődni, ahol nyilvánvalóan a borító az, ami elsőre megfog, viszont hogy nálam nem kizárólagos ez a dolog. Tehát, hogyha van valami, aminek mondjuk a címe, tehát nekem a cím a következő, amit mindig elolvasok, hogy mit rejthet ez a cím, miről szólhat ez a könyv, ez nekem kb. Ugyanolyan arányba számít, mint az, hogy mennyire esztétikus egy könyv. Ami furcsa lehet, hogy én a vékony könyveket kerülöm. Tehát az ilyen nagyon vékony könyvek, azok valamiért nekem nem szimpatikusak. Én, ha olvasok, akkor köszönöm szépen. Szeretném sokáig azt olvasni. Úgyhogy nekem az például a kizáró ok, és én a hátulját a könyveknek nem nagyon szoktam elolvasni. Tehát hamarabb, tehát hogy nekem a borító plusz a cím, plusz vélemények. Tehát, hogy ez a három elég, nem szeretek, érdekes, mesélek a spoilerhez fűződő kapcsolatomról, nevezzük így, de már lehet kapcsolatnak nevezni, viszont a könyv borítójának a spoilereire nem vagyok kíváncsi, pedig tudom, hogy az nem arról szól, hogy spoilerezzen, de valamiért az, hogy nekem mindig elkezdem olvasni, az első 2 mondat után úgy vagyok vele, hogy nekem ezt nem kell elolvasni. Úgyhogy, mármint, hogy nem a könyvet, hanem a hátulján lévő kis leírást, és ennyibe kimerül. És az számít? Tehát, hogy az mondjuk, ha van egy rossz borítójú könyv, de jó a hátulján a leírás, na, akkor mit csinálsz? Meg tud egyébként győzni, úgyhogy én pont ezért olvasom el, mert volt olyan is, aminek jó volt a borítója, de abszolút nem tetszett a hátsó leírás, és ott hagytam. Ami nyilván megint egy ilyen rossz szokás, mert szintén lehet attól még egy jó könyv, hogy nem feltétlenül jól fogalmazták meg a hátoldalán lévő ajánlást, úgyhogy én azt el szoktam olvasni, igen. És én is nagyon szeretem, ha egy könyv vastag, masszívan, azt tudom, hogy legalább egy pár napig kitart, és nem egy napos lesz, mert én nagyon szeretek ragaszkodni szereplőkhöz, úgyhogy ez miatt szeretem, ha minél tovább tart egy könyv. Akkor nálad a könyvsorozatok azok abszolút játszanak. Igen, könyvsorozatok azok mindig befutóak. És hogyha jó a borító, meg jó a hátulján a leírás, és elkezdesz olvasni egy könyvet, akkor azt mikor könyveled el jó könyvnek? Mitől jó egy könyv? Nekem akkor jó egy könyv, hogyha annak van mondani valója. Nagyon jó csak azért kiszakadni a hétköznapokból, hogy elolvas egy kis limonádi történetet, de hogyha már olvasok, akkor arra törekszek, hogy olyat találjak, aminek van mély mondani valója. Az ilyen limonádi történeteket én amúgy hamar elfelejtem.
rá így jól emlékszek vissza, hogy jaj, ez tényleg akkor egy nagyon jó könyv volt, és így ennyit tudok róla elmondani. Maximum az, hogy nem tudom, a főszereplő ezt meg azt dolgozta, de hogy itt ez meg is áll. Viszont az olyan könyvnek, aminek van mély mondani valója, arra egy az egybe emlékszek. És azt nagyon sokáig, napokig tudom magamba fejtegetni, hogy ez miért volt olyan nagyon-nagyon jó, hogy annyira erős volt benne a karakter, vagy nagyon jó volt a mondani valója, vagy csak akár egy tök szomorú sztori dolgozott fel a könyv, amire úgy érzem, hogy szükségem volt, hogy ezt megtudjam. Úgyhogy nekem abszolút kell, hogy legyen mondani valója. És ezen csak gondolkodsz, vagy le is írod magadnak? Tehát, hogy amikor van egy ilyen mély mondani valójú könyv, akkor mennyire veted ezt papírra, vagy mennyire csak fejben fog ez meg? Hát szoktam leírni, kvázi könyvajánlót magamnak, vagy ilyen kis könyv összefoglalót, nem olyan sűrűn, mert nekem valamilyen könyvekkel kapcsolatban tényleg jó a memóriám. Itt most nem feltétlenül arra gondolok, hogy minden szereplő nevét megjegyzem, nyilván a főszereplő nevét igen, de hogy nem az utolsó mellékszereplő nevét is, hanem magát a cselekményt, ezt nagyon jól el tudom könyvelni magamba, és ha mondjuk, nem tudom, hónapokkal később kell azt leírnom, hogy egyébként miről szólt, nekem az teljesen jól megmarad, de szeretném bevezetni az életemben, minél többet leírom, mert hiszem jó visszaemlékezni arra, hogy mit olvastunk. Egy ilyen kis, nem tudom, kis falatka, ami ott marad, és így szintén komfortosan nyúlsz vissza, és ha mondjuk ajánlani kell valakinek, akkor szintén egy olyan kihúzod a kis zsebedből, hogy az ott van, tessék, olvasd el, és lehet, hogy a borító nem tetszett, sőt a hátulja se, de figyelj, én ezt gondolom, akkor neked el kell olvasni. Nice, ez tetszik, ez meggyőztél igazándiból, hogyha elém raknál egy ilyet, én elolvasnám, esküszöm. De úgy leszoktad írni, amit így gondolsz könyvekről? Nekem volt egy időszak, hogy vezettem kvázi egy ilyen olvasónapot, viszont én csak arról írtam, ami tetszett. Viszont... Tényleg? Amilyen könyv nem tetszett, az ott megállt? Nem került be? Nem. Tehát azt írtam le, ami tetszett, és hogy miért tetszett, vagy mi az, amire emlékezni szeretnék, egy gondolat, egy idézet, egy bármi, amit magammal viszek, vagy több bármi, viszont az utóbbi időben ezt nem csinálom, pedig egyébként élveztem, tehát hogy szerettem leírni. Nem tudom, hogy visszaolvasnám, mert nem tudom, hogy te visszaszoktad-e olvasni, hogy miket írsz, így olvasónapló per ajánló jelleggel, én magamnak sose olvastam vissza. Én szívesen visszaolvasom, mert alapvetően szeretek írni, és meg ugye szeretem látni is azt, amit írtam, mert azzal tudok dolgozni, úgyhogy ez miatt én szívesen visszaolvasom, viszont hogyha ami bekerült, az miért került be, miért volt akkor egy jó könyv, és bekerült a kis olvasónaplódba? Valami olyan gondolat volt benne, amit szerettem volna továbbvinni. Tehát, hogy csak azért, mert volt egy jó karakter, vagy egy jó cselekmény, vagy csak úgy általánosságban, amit te is mondtál, hogy mondjuk egy jó limonádékönyv, amit élveztem olvasni, de hogy nem hordozott semmilyen üzenetet, azt én szóra sem értettem, azt most csúnyán mondani, de szerintem érted. Viszont, hogyha volt valamilyen olyan üzenet, amit át tudtam fordítani a magam életére, akkor azt is szerettem levezetni a könyvön keresztül, már mint hogy nem konkrétan a magam dolgait, hanem a könyvnek a tanulságait leírtam, hogy úgy éreztem, hogy azzal, hogy leírom, talán tudatosítom magamba azt, hogy ez miért is fontos nekem. Akkor ezek szerint neked mindig kell, hogy legyen mondani valója a könyvnek, vagy elég, ha csak szórakoztat? Egyébként nem kell, tehát, hogy elég, ha szórakoztat, viszont szeretem, ha van mondani valója. Ez leginkább lelki állapottól függ, tehát, hogy van az, amikor annyit várok el egy könyvtől, hogy csak kikapcsoljon. Nem kell, hogy ne kelljen gondolkodnom, hogy csak vigyenek egymás utána a sorok, és ennyi, kész pont. Viszont, amikor van egy komplexebb könyv, akár egy sorozaton keresztül átvezetve karakterfejlődésekkel, fontos mondani valókkal, sérülésekkel, mindennel is, akkor nyilván az egy másik szint, és azt én is másik szintre helyezem a fejemben, de nem mindig tudok ilyen könyveket olvasni. Tehát, hogy van, hogy konkrétan azt érzem, hogy nekem egy sokkal egyszerűbb könyvre van szükségem. Én pedig pont azt érzem, hogy nekem azok a könyvek, aminek annyira nincs mondani valója, szeretek ilyet olvasni, tényleg néha ez jól jön, de engem nem köt le annyira, és hiába mondjuk arra van szükségem, hogy csak kikapcsoljak, és arra sok mindenkinek az a jó, ha egy kicsit lazább könyvet olvas, nekem valahogy nem elég, és most pont nem szeretném elmondani a könyv címét, mert elvileg egy nagyon jó könyv, és nem szeretném azt, hogy más rosszat gondoljon azért róla, mert én azt mondtam. Na jó, pedig na most már muszáj elmondanod. Nem, ezt most el kell olvasnom, és utána fogom elmondani, mert lehet, hogy
csak most nem érezzük egymást a könyvvel. Aha. Egyébként egy fantasyről van szó, ami azt hiszem, hogy 3 részes, de hiába olvastam már belőle, úgy szerintem a közepén járok, egyszerűen még nem jöttem rá, mi a mondani valója. És tetszik amúgy a cselekmény, de kicsit azt érzem, hogy így belevágtunk a közepébe, és nem értem a háttérsztorit, nem értem a mondani valóját, és ez miatt nagyon szenvedek vele, és ennél a könyvnél meg kell magamat erőszakolni, legalább napi 1 fejezetet olvassak el, és ez nagyon sokszor nem jön össze. Pedig küzdök magammal, mert nem szeretek könyvet egyébként félbehagyni, mondjuk volt már rá példa, de ezt nem szeretném, mert ezt én is láttam mástól, hogy ez tök jó. De akkor ez egy komplex könyv alapvetően. Komplex könyv, és nem ezt vártam tőle. És még nincs meg a mondani valója, kicsit a karakterek is olyan semlegesek, és még nem értem, hogy miért vannak annyira odáig ezért a könyvért, és ezért nem szeretném leírni, mert lehet, hogy most csak tényleg én nem érzem ezt a világot, és lehet, hogy 2 hét múlva már nem így fogom gondolni, és nem szeretném, hogy most az én, nem tudom, nézőpontom miatt más rosszul gondoljon erre a könyvre, úgyhogy adom neki folyamatosan az esélyt, és meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Hát én izgatottan várom, hogy akkor melyik ez a könyv, és a végén mit fogsz gondolni. Egyébként nekem is van ilyen élményem, viszont én nem a könyv, tehát most te is mondtad, hogy ez egy komplex könyv. Én nem a könyv egyszerűsége, vagy a limonádé jellege miatt gondolom azt, hogy ez egy könyv, mondjuk egy rossz könyv, vagy jó könyv, de hogy egy limonádé könyvet is meg lehet írni jól és rosszul, és egy komplex könyvet is meg lehet írni jól és rosszul. És volt, hogy egy limonádé könyv mondjuk sokkal jobban szórakoztatott, és kerültem általa flowba, mint egyébként egy tényleg komplexen felépített fantasy világnak a nem tudom én milyen kalandregényébe. Úgyhogy ez ilyen is szerintem. Ha kalandregény, akkor térjünk rá arra, hogyha most az életed egy könyv lenne, akkor szerinted milyen könyv, milyen műfaj lenne? Hát a következő nehéz kérdés. Kalandregény, tehát hogy jól kezdted, mert jó, ennél maradok, azért nem szeretnék romantikus, vagy nem feltétlenül romantikus könyvet, mert hogy jelenleg inkább azt érzem, hogyha egy könyvműfaj lenne, vagy egy könyvtörténés, akkor én valami nagyon dinamikus, erős cselekményű könyvre tudnék gondolni, ami tele van fordulattal, ilyen nem várt fordulatokkal, önmegvalósítással, karakterfejlődéssel, és én ezt jelenleg ebbe a műfajba tudom belerakni jobban, vagy ezt érzem inkább magaménak. Ezt a könyvet szívesen olvastam. Egyszer lehet megírom. És te milyen műfajú könyvben gondolkodnál most, hogyha az életedet bele kéne írni egy könyvbe? Szerintem én azért maradnék a fantasynél, mert én eddig a fantasynél tapasztaltam meg azokat a nagyon nagy ugrásokat, hogy egyszer nagyon fent vagy, aztán hirtelen nagyon mélyre kerülsz, ott történik valami hatalmas csattanó, és onnan megint felmész, és megint, nem tudom, 3 fejezeten keresztül minden a legnagyobb rendben, és aztán megint le, mert én azt érzem, hogy az utóbbi időszakban abszolút ilyen az életem. Valószínű nem annyira színes, mint egy fantasybe, de pont ez a párhuzam. Aha. Nekem most ez tetszik. Viszont akkor a fantasy ezt kiszínezni, ezt a könyvet, szóval jó lenne áthelyezni, én is elolvasnám, meg reméljük fentezálódik majd ez a könyv. Azt reméljük. Ha olvasol, akkor mi az a furcsa, vagy nem is tudom, nem várt szokás, vagy amire nem gondolnék róla, tehát bocsánat, ha én most Petra, téged magam elé képzellek, ahogy olvasol, akkor a fejemben egy ilyen kis kuckó van, egy kanapé, egy meleg takaró, esetleg melletted valami meleg ital, teljes sötétség, csak a lámpa fénye, és teljesen áthangolat, szóval, hogy téged ilyen tipikus komfort olvasónak gondollak. De hogy van-e bármi olyan furcsaság a te olvasási rutinodban, szokásodban, ami meglepne? Szerintem furcsaság nincs. Egyébként nagyon jól leírtad, hogy szeretek olvasni. Én bármikor, tehát hogy a napnak bármelyik szakaszában tudnék, függetlenül attól, hogy most reggel van és amúgy fáradt vagyok, vagy este van és túl sok minden van az agyamban, bármikor tudok olvasni. Nem is furcsaság, engem inkább, bár nagyon szeretek multifunkcionálni, olvasásnál zavar.
Tehát, hogyha mellettem egy minimálisan is valaki hangosabban hallgatja a tévét vagy a telefonját, nem bírom. És pont azért, mert azt érzem, hogy nekem az olvasás olyan jó élményt ad, és nem akarom, hogy egy minimális hang is ebből kiszakítson. És hát szegény férjemnek szoktam mindig mondani, hogy vidd lejjebb a telefont, vidd lejjebb, és már a végén konkrétan némán hallgatja szegény, vagy bedugja a fülét, mert nem bírom elviselni azt, hogyha hangosabban hallgat bármit is. Alapvetően, ha meg más csinálok, nem érdekel, milyen hangos mellettem, el tudok ettől vonatkoztatni, az olvasás ilyen, hogy ott nekem kell a fókusz, mert nem szeretném, hogy kiszakítsanak ebből a világból. Én a totális ellentéted vagyok. Igen. Én az vagyok, aki egyébként szintén bármikor tud olvasni, tehát abba egyezünk, viszont ha én elkezdek olvasni, akkor engem így valahogy így semmi nem tud észrevenni, ami a környezetemben van. És nekem nem is kell, hogy meglegyen annyira ez a komforttér, amiről beszéltél. Persze jó így leülni, olvasni, és én is szeretek, tehát hogyha meg tudom teremteni magamnak ezt a teret, akkor megteremtem, de én tudok a buszon olvasni, tudok nem tudom, fűben ülve olvasni, én tudok, nem tudom, valami kényelmetlen széken olvasni, én a földön ülve, fekve, bárhogy, bármikor, strandon, napágyon, mindegy, tehát hogy nekem ez nem számít. Viszont nekem van egy furcsaságom. Na, ki vele? Olyan szempontból furcsaság, hogy én bízom benne, hogy ezt nem csak én csinálom, de én imádom a spoilereket. Nem azt mondom, hogy úgy kezdek el olvasni egy könyvet, hogy már az elején elolvasom a végét, mert ez nem igaz. De ha a könyvben elérkezünk az első olyan fordulóponthoz, aminél érzem azt, hogy ez a könyv engem nagyon felhúzhat, ha nem úgy ér véget, ahogy én azt szeretném, akkor meg szoktam adni magamnak azt a guilty pleasure-t, hogy a végére lapozok, és beleolvasok, csak annyit, nem kell több, csak annyit, hogy vagy megbizonyosodjak arról, hogy semmi baj, Fanni, jó lesz a könyvnek a vége, vagy arról, hogy hát igen, ez nem úgy fog végződni, mint ahogy szeretném. Mindkét esetben folytatom, tehát akkor is nem úgy fog végződni, hogy szeretném, de valahogy az a tudat, ami ezáltal jön, megnyugtat. Tehát nekem ahhoz elég ahhoz, hogy én nem akarok itt ilyen elképesztő, nem tudom, púzussal olvasni, hanem hogy így én azért olvasok, hogy én most kiszakadjak, és akkor én tudni akarom, hogy mi történik, mert én úgy tudom nyugodtan és higgadtan folytatni az olvasást. Ez mondjuk 10-ből 9-szer egyébként így van. Úgyhogy jó sok. Hát én nem bírom ki, de ez egyébként akár egy sorozatba is, filmbe is lehet, ott nem előre tekerek, hanem mondjuk egy gyors Google kereséssel, vagy egy ChatGPT kérdéssel így megkérdezem, hogy akkor ez most mi lesz, és akkor megnyugszok, hogy vagy így, vagy úgy, de tudom, és akkor folytathatjuk. Én ilyet akkor szoktam csinálni, hogyha mondjuk már nagyon késő van, és le kéne feküdni, aludni, akkor bele szoktam tekerni, ha pont egy olyan résznél járunk, ami hát necces, hogy mi lesz benne, és akkor csak így tényleg beletekerek, és beleolvasok egy pár szó erejéig. Egyébként én is nagyon szeretem a spoilert, amikor még tesómmal egy háztartásban éltünk, és ő mindig gyorsabban olvasott, mint én, és valami olyan rész jött, ami nagyon nevetett, vagy ilyen hallottam, hogy úristen, ilyeneket, akkor én mindig átszaltam, és mondtam, hogy most azonnal mondd el, mert engem felpörgetett ez annyira, hogy még gyorsabban olvassak, és azonnal meg akarjam tudni, hogy mi történik. Úgyhogy spoilerek tekintetében amúgy én sem vagyok az, aki, hogyha kijön egy új könyv, és még nem olvasta, akkor nem tudom, eldugja a telefonját kanapé mögé, hogy meg ne halljon, meg ne lásson egy spoilert se. Engem ez még inkább rávesz arra, hogy olvassam, mert hogy úgyse fogom megtudni azt, hogy teljesen mi történik, de hogy egy-két olyan sziszenet van benne, hogy ezt lehet el kéne olvasni? Vagy még gyorsabban olvasni? Egyébként ez érdekes, amit most mondasz, mert én viszont a kéretlen spoilert nem szeretem. Tehát, hogy téged meg az nem zavar, engem viszont az zavar, hogyha valamit Pinterestet pörgetek, és felhoz egy képet mondjuk egy következő, a könyvsorozatnak a következő részéből, tudod is, hogy mire gondolok szerintem, mert ezt konkrétan átéltem melletted, az elképesztő kétségbeesést, hogy úristen, én most mit láttam, azt én nem kerestem, és én azt nem akartam tudni, és nagyon felhúzott, szóval itt nagyon a másik póluson vagyunk, viszont, hogyha már így elképzeltelek magam előtt, hogy így megteremted magadnak a kis olvasói világod, akkor érdekelne, hogy ha világfestés, akkor te melyik könyv világába élnél? Én szerintem az Akotár.
Az nekem nagyon meggyőzött engem, és nagyon-nagyon szeretnék, minden udvart kipróbálnék, és tökre tetszik az, hogy több világkép van előttem, és nem az van, hogy bár szívesen egy udvarban lennék, az éjszaka udvarában. Minden meglepetés. De egyébként nagyon szívesen kipróbálnám a többit is, és lenne, ami amúgy tetszik, főleg az őszudvara amúgy érdekelne, mert őszi lány vagyok. Hát a szereplőket így úgy kitenném, tehát hogy ott én el lennék egyedül, köszönöm szépen, az udvar. Sok könyvvel. Igen, úgyhogy nekem az Akotár abszolút az, és amióta elolvastam, én mélyen hiszem, hogy egy kicsit benne ragadtam a világba, és valahol unalmas pillanataimban biztos, hogy ott vagyok. Úgyhogy nekem az Akotár, és neked, Fanni? Csontváros. Én azért mennék oda-vissza, ha bár felnőtt fejjel, amikor egyszer elkezdtem újraolvasni, nem azt adtad, de majd adok még neki esélyt. Én ezt mindig kihangsúlyozom, nagyon sok fantasy sorozatot szeretek, de vannak azok a fantasyk, amik nagyon elrugaszkodottak a világunktól. A Csontváros viszont az a fantasy, ami konkrétan rásimul a saját világunkra. És azáltal, hogy én ezt el tudom tényleg hinni, hogy létezik, hiszen konkrétan akkor ugyanúgy működne mindent, mint most, csak mégsem, aki olvasta, az érti, ezért számomra ez egy nagyon izgalmas koncepció, és néha én még szerintem most is elhiszem, hogy a Csontváros világában élek, valójában nem csak élnék, viszont, hogy a Tüskék kis Rózsák udvarára hivatkozzak én is, vagyis hát a könyvsorozatra, bocsánat, az csak az első része volt, hogyha az lenne a kérdés, hogy melyik könyv szereplője lennék, akkor ott lennék. Tehát akkor ott lennék egy karakter valószínűleg, és szerintem, hát, most mondanám, hogy Fejru lennék, de hát ez ilyen nagyon általános, de én Fejru lennék. Én is, köszönöm szépen. Megköltöznék oda. Viszont melyik könyv szereplője lennél? Tehát, hogy maradnál akkor is az Akotár világában, mert ugye most itt csak a világra vonatkozott, de hogyha konkrét szereplő vagy karakter kellene lenned, akkor ki lennél? Ha konkrét szereplő, akkor szerintem a Fort Wingből a Violet. Én amúgy is nagyon szeretem ezeket hát nekem ilyen a beavatott is egy kicsit, hogy küzdjünk meg mindenki ellen, és mi vagyunk itt a kemény lányok, és mindenkit legyőzünk, úgyhogy nekem az abszolút, az ő életét így kipróbálnám egy napra. Úgyhogy, megértem, hogy miért. Viszont szerintem elég jól kiveséztük most ezeket a kérdéseket, és most már elég régóta hallgatnak minket, úgyhogy arra gondoltam, hogy kicsit pörgessük be a bulit, és így a záróblokk előtt egy néhány kérdést ilyen gyors válasz formájában válaszoljunk meg, hogy tényleg teljes képet kapjon rólunk mindenki. Mit szólsz? Én benne vagyok. Jó, hát akkor kezdem is. Papírkönyv vagy e-book? Papírkönyv. Neked? Papírkönyv nálam is. És hangos könyv vagy olvasás csendben? Is, attól függ, de ha válaszolnom kell, akkor olvasás csendben. Nekem is, határozottan. Napközben olvasnál, vagy lefekvés előtt? Én bármikor tudok olvasni, nekem teljesen mindegy, milyen napszak van, és neked? Nekem lefekvés előtt, ha választanom kellene, én is bármikor tudok, viszont én tudok választani, nekem lefekvés előtt a legkomfortosabb, vagy a legjobban eső. Gyors bekebelezés, vagy lassú elmerülés? Én falom, tehát hogyha tetszik, akkor falom, de néha így magamra szólok, hogy jó, most akkor inkább rakjam le, és még egy kicsit várjak és húzzak, de gyors bekebelezés nálad. Nekem is. Én nem tudom lerakni. Ha egyszerűen, főleg olyan résznél vagyunk, lehetetlen lerakni. Könnyed szórakoztató könyv, vagy mély gondolkodós könyv? Mély gondolkodós, abszolút. Dettó. Boldog befejezés, vagy realista nyitott vég? Boldog. Nekem is, igen. Én egyszerűen a realista nyitott végektől a falnak megyek. Én azért olvasom azt a könyvet, hogy ott boldogságot kapjak 99%-ban, szóval nálam csak ez. Nekem is, és pont egyszer ezt beszéltük is, szintén te ajánlottál egy könyvet, és mondtam, hogy azért nem tetszik annyira, mert semmilyen lett a vége. És azt éreztem, hogy én boldog befejezésre vágyom, és szerintem ezt nagyon át tudják érezni a hallgatók is, hogy ez milyen. Ez az Angel Fall sorozat. Igen. Lesz, de majd erről beszélünk, mert én nagyon szeretem azt a könyvsorozatot, és szerintem mindegy, majd kifejtjük. Jó, sok párbeszéd vagy leírásokkal teli világ?
sok párbeszéd. Én azt szeretem, mert akkor megismerjük kicsit mindenkinek a nézőpontját. Én is sok párbeszéd híve vagyok. Szeretem azt, ha jól le van rajzolva, vagy festve egy világ egy könyvbe, de azt is szépen adagolva, nem ilyen nagy blokkokban. Igen. Előre kideríteni a végét, vagy spoiler tilalom? Hát én ezt most elspoilereztem. Én, ha kell, kiderítem. Én is így vagyok. Bestseller vagy rejtett, kevésbé ismert kincsek? Abszolút rejtett. Én nagyon szeretek olyat olvasni, ami nem bestseller, és nagyon kevesen olvasták, annál még inkább érzem azt, hogy mennyire jó is olvasni. Én ráülök a bestseller vonatra. Igen. Külföldi szerzők, vagy hazai írók? Külföldi szerzőt többet olvastam, viszont szeretem a hazai írók könyveit. Szóval, mint hogy melyik könyveket szeretem jobban, mindkettő jó, viszont több külföldit olvastam nálad. Én is abszolút a külföldiből van az, hogy többet olvastam, és képzeld el, hogy én azt vettem észre, hogy a hazai szerzőknél sokkal több a helyesírási hiba. És nekem nagyon le tud vonni egy könyvnek az értékéből az, hogyha nagyon sok helyesírási hiba, vagy megfogalmazásbeli hiba van, és az utóbbi időben, tisztelt a kivételnek, azt érzem, hogy az ilyen saját magyarul íródott könyv magyar szerzőtől sokkal több ilyet tartalmaz, és ez miatt az utóbbi időben nem is nagyon olvasok olyat. Egyébként szerintem ez azért lehet, de az is lehet, hogy tévedek, mert hogy könnyebben, tehát hogyha alapvetően magyar nyelven íródott egy szöveg, akkor szerintem könnyebben átsiklik az ember ezek felett. Tehát én például ezt a jelenséget így nem ismerem, és valószínűleg azért is, mert nem olvasok ennyire figyelmesen, és szerintem ritka az, hogyha valaki nagyon figyelmesen olvas, de ha ez szembetűnő, akkor szerintem is zavaró, nekem is volt már rá példa. Úgyhogy hát nem tudom, nem tudom, de nekem ez szerintem annyit nem vonna le. Tehát, hogy ez így önmagában nem vonna le. Nekem nagyon sokat le tud. És könyvsorozatok, vagy standalone könyvek? Könyvsorozatok. Szeretem a standalone könyveket is, viszont főleg, ha annyira jó a sztori, akkor úgy vagyok, hogy én ezt még szeretném olvasni, és adjatok még belőle. Csatlakozom. Ha jó egy világ, akkor annyi jöhet belőle, amennyi csak van. Abszolút. Jegyzetelés olvasás közben, vagy tiszta élmény beavatkozás nélkül? Tiszta élmény beavatkozás nélkül, és nálad? Nekem is így van. Szerintem még egy könyvbe se jegyzeteltem. Én nem tudnék beleírni. És mindig új könyvet kezdesz, vagy szoktál újraolvasni? Szoktam újraolvasni, főleg, hogyha nagyon jó volt a könyv, akkor nagyon szívesen olvasom újra, attól függetlenül, hogy egyébként tökre bennem van a sztori, hogy mi történt. És inkább egy új könyvhez nyúlsz hozzá, vagy inkább egy jól ismert régihez, hogyha azt érzed, hogy most elfogyott az olvasnivaló, akkor inkább egy újat keresel első körben, vagy egy régihez visszanyúlsz? Mostanában visszanyúlok a régiekhez. Aha. Nem tudom, ez most miért van. Lehet, hogy így szeretek nosztalgiázni, de nagyon szívesen olyanhoz is, amit esetleg egy hónapja olvastam. És mondjuk van egy pár órás szabad délutánom, és kvázi nem tudom, hogy mit csináljak, de tudom, hogy ez nem tart el olyan túlságosan sokáig, akkor nagyon szívesen végigpörgetek egy olyan könyvet, amit nemrég olvastam. Neked? Jó, hasonlóan vagyok én is, és az utóbbi időben van ez a nosztalgikus érzés nálam is, hogy hamarabb kezdek bele régibe, mint valami újat keresek, úgyhogy ezt abszolút azonosulni tudok, és könyvet mindenáron inkább befejezel, vagy félbe tudod hagyni, hogyha úgy érzed, hogy... Nagyon-nagyon szeretem befejezni, de hagytam már félbe nem egy könyvet. Mert egyszerűen nem fogott meg, és úgy voltam vele, hogy én ezen nem fogok szenvedni, van ennél sokkal jobb, és én arra szeretném az időmet elkölteni, hogy inkább olvasok olyat, ami számomra tényleg ilyen felemelő élmény. És te ezzel hogy vagy? Én most gondolkodok, hogy hagytam-e már úgy félbe könyvet, hogy tényleg félbe, hogy sosem nyúltam hozzá vissza, és szerintem volt rá példa, de nem tudom felidézni, hogy milyen könyv volt ez, mert alapvetően én a mindenáron befejezni típus vagyok, és olyan viszont már sokszor volt, hogy félbe hagytam egy könyvet úgy, hogy tudtam, hogy én ennek neki fogok feküdni, és neki is feküdtem utána, folytattam, befejeztem, de egyszerűen, tehát, hogy én nem tudom csak úgy félredobni, hogy akkor nem kell lesz. valahogy a rossz könyvnek a végét is szeretem tudni. És hogyha már rossz könyv, akkor szeretsz a végén sírni, vagy inkább a nevetős fajta vagy? Inkább sírok. Szoktam felnevetni, létezik a jelenség, de hogy a sírás az hamarabb előjön, és nálad?
Egyébként lehet én ezzel kínozni szeretném magam, kifejezetten szeretek néha szomorú könyveket olvasni, amin így igazán mélyről tudsz sírni, és akkor nyilván a könyv miatt is, de úgy megtisztul a lelked, és kicsit azt érzed, hogy de jó, hogy ezt elolvastam, bár szétszedett, de jó, hogy ezt elolvastam, és együtt tudsz tényleg a szereplőkkel érezni. Kifejezetten szeretem. Ez viszont érdekes, mert hogy ugye már mondtad, hogy a boldog befejezéseket szereted, és hogy komfortos legyen, de akkor mégiscsak van benne tényleg egy ilyen kis önkínzás, vagy nem is tudom. Van, abszolút van. És olvasás, mint menekülés, vagy olvasás, mint önismeret van inkább jelen az életedben? Nekem abszolút, mint menekülés. Előfordul olyan, hogy így magamra ismerek a szereplők révén, hogy ez most nekem is egy jó tanítás volt, vagy akár egy nagyon jó pofon, és azt tudom mondani, hogy na hát akkor innen álljunk föl, de inkább a menekülés. Nem vagyok az, aki így azért ül le, hogy magával foglalkozzon és olvasson egy pszichológiai könyvet. És te melyik vagy? Én régen abszolút a menekülés típus voltam, viszont az utóbbi időben az önismeret. Szóval igazándiból a fantasy könyveknél is egyébként nagyon sok szempontból az önismereti oldalról vizsgálom, és azért is mondtam, hogy valószínűleg nagyon másképp állunk ugyanolyan könyvekhez, mert hogy engem nagyon mélyen el tudnak gondolkodni személyiségjegyek, hibák, történések, hazugságok, akár a karakterrel, akár a világgal, és azt így valahogy mindig magamra forgatom, úgyhogy szerintem nekem most már inkább az önismeret. Szerintem nagyon érdekes lesz együtt felfedezni ezt a világot. Nagyon várom. Én is nagyon várom, és köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen, reméljük legközelebb is találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!